Imapercek Radó Tamás plébánossal. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket a mai estében. Az elmúlt vasárnap, Szent Háromság vasárnap volt, és az imapercekben gondoltam, néhány gondolattal vissza és előre tekintünk. Visszatekintünk a Szent Háromság Egyistennek a vasárnapjára, és előre tekintünk az Úrnak a napjára, és az oltári szentségnek az ünnepére. Szent Háromságot mindig is ünnepeljük, hiszen minden keresztvetésünkkel emlegetjük a három személyű Egyistent, imádságainkat, szentmiséinket, nagyon sokszor a munkánkat is, hiszen visszagondolhatnak az idősebbek, kimentek a mezőre, mindig azt mondták, hogy Isten segítségével, Isten áldásával kezdjük. Tudjuk, hogy mit jelent az áldás. Az Ószövetségben, Izsák, Ábrahámnál és a többi nagy profétáknál láttuk azt, az örökséggel együtt nem csak a földi terményeket és a földi örökséget kapták meg, hanem az Istennek az áldását, az Istennek a segítségét is örökölték az akkori emberek. Mi pedig az Isten áldását kérjük minden szentmise végén, amikor megáldjuk a híveket, az Isten áldása, kegyelme kísérje életüket, de ugyanígy kezdünk minden imádságunkat, és így fejezünk be, hogy Istennek a nevében, és átérezzük azt, hogy mennyire gyarlók és gyengék vagyunk mi emberek, mely rászorulunk az isteni gondviselésre, és mindig előttünk van, és a járvány idején sokszor is előfordult az embernek a fejében, hiába minden fáradozás, hiába keltek hajnal előtt, hiába feküsztök későn, ha az Isten áldása nincsen rajta. Itt újra és újra kérem a kedves testvéreket, hogy legyen időnk az Istenre, szakítsunk időt az Istenre, akár egy keresztvetéssel, reggelente, az imádsággal, este befejezésként, vasárnap, mivel már van lehetőség az újra való személyes találkozásra az Istennel, éljünk ezekkel a lehetőségekkel, térjük vissza a templomba, hiszen így kapjuk meg igazán, és így érdemeljük ki Istennek az áldását és kegyelmét. Aztán előre tekintünk, mégpedig az Úrnak a napjára. Úgy hívjuk ezeket az ünnepeket, hogy az Úrnak az ünnepei, az pedig nem mást jelent, mint Jézus Krisztust. Jézus Krisztusnak az ünnepe, az Úr ünnepe, az oltári szentségnek az ünnepe, Jézus mennybe menetelének a napja, Jézusot ünnepeltük éppen az elmúlt csütörtökön, mint örök főpapot, és az Úrnak a napja pedig az oltári szentségnek az ünnepe. Nagyon jól emlékszünk rá és ismerjük, ilyenkor szoktunk az úrnapi körmenetet is tartani. Miért tesszük ezt? Hiszen kifejezzük a mi hitünket az oltári szentségben, és a szavait idézve, nem hagylak árván titeket, itt maradok közöttetek, veletek vagyok minden nap a világ végéig. Nem csak az ő szavával van jelen, amikor a Szentírást olvassuk, nem csak kegyelmével van jelen, amikor erősít bennünket napjainkban, hanem a táplálékban is itt maradt közöttünk, a legméltóságosabb oltári szentségben, a kenyér és a bor formájában, az ő testében és vérében. És a körmenet, mint a feltámadási körmenet is, egyet akar kifejezni a mi hitünknek a megvallását. Ki tudunk lépni a templomon kívülről, nem szégyen a hit, hanem erőforrás mindnyájunknak, és amikor visszük az oltári szentséget körmenetben, kifejezzük, hiszünk abban a Jézus Krisztusban, aki nem hagyott árván bennünket, hanem itt maradt közöttünk. Igaz, hogy különleges most ez az esztendő, hiszen a körmenetet nem kint tartjuk a parkban, mint eddig szoktuk tenni, hanem a járványról tekintettel, hiszen ekkor zárul le ez az időszak. Jobbnak láttuk, ha bent a templomban tartjuk meg a körmenetünket, tehát most vasárnap 9 órakor úrnapján itt a templomon belül lesz majd a mi körmenetünk, 4 oltárnál kifejezzük a mi hitünket a feltámadt köztünk élő Jézus Krisztusban, és aki bátorít bennünket, hogy vegyétek és egyétek, mert ez az én testem, és aki e kenyérből eszik, az örökké élni fog. Így készülünk tehát erre az ünnepre, az Úrnak a napjára, és ha megnézzük az egyház évnek a naptárát, és megkezdődnek majd a úgynevezett zöld időszakok, az évközi időszakok, ami mindig egy-egy tanítást, egy-egy cselekedetet mutat be nekünk Jézus Krisztusnak az életéből, és a mi feladatunk pedig nem más, mint ezeket a tanításokat, cselekedeteket magunkévá tegyük, magunk életére alkalmazzuk, és ennek a megvallásával, a mi életformánkban is kifejezzük a mi hitünket, a feltámadt és újra mindig közöttünk élő Jézus Krisztusban.